Srácok, szerintem veszi. Veszi? Jó. Sziasztok! Ciao, sziasztok! Helóka! Mi vagyunk a Ball Around the Globe, és hamarosan útra indulunk, hogy bevegyük Spanyolországot és Portugáliát. Ball Around the Globe. Sziasztok! Kovács Zé Dani vagyok, a Ball Around the Globe tagja, és egy pár szóban szeretném bemutatni, hogy kik vagyunk, mit szeretnénk, és hogy úgy általánosságban miről is lesz itt szó. Szóval a Ball Around the Globe, röviden BAG, egy utazási csatorna, melynek középpontjában a foci áll. Mindamellett, hogy szeretnénk bemutatni ezt a két csodálatos országot, célunk a helyi foci kultúra megismerése, valamint visszük a labdát, ez nagyon fontos eleme az utazásnak, ugyanis nagyon szeretnénk a helyiekkel játszani. Van benne egy ilyen kis feltérképezés jellege is a dolognak, hogy rábukkanjunk ezeknek a helyeknek a legjobb ilyen underground focis helyeire. Immáron több hónapnyi készülődés, kutatás és tervezés áll mögöttünk, melynek során rendkívül sok érdekes történetre bukkantunk. Úti tervünket is ezek alapján szedtük össze, izgalmas helyszínekkel megspékelve. Ahogy ezen a térképen is láthatjátok, utazásunkat Baszkföldön kezdjük, aztán a tengerpart mentén ki egészen Galíciáig. Innen délre visz az utunk le Portugáliába, és Andalúziában szeretnénk újra visszatérni Spanyolországba, irány a főváros Madrid, vissza a tengerhez Valenciánál, és utazásunk Katalóniában fog véget érni. Miért is született meg ez a projekt? A kérdés nagyon jó! Arról, hogy született meg ez az ötlet, rengeteget tudnék beszélni, de röviden, a foci gyermekkorunk óta mindennapi része az életünknek. Íme néhány leharcolt labdáink közül. Tadán! Voilà! This is my favorite one. Ami igazán inspiráló volt számunkra, az az, hogy mindhárman hosszú éveket töltöttünk külföldön, de a focipályán mindig otthon éreztük magunkat, és itt tettünk szert igazi barátokra is. A csapatról röviden annyit, hogy tesóm Kurszán viszi a projekt technikai oldalát, Andris, te mit is csinálsz? Hola, ¿qué tal? Esta semana empezamos con nuestro proyecto y salimos para España y Portugal. Sigue nuestro viaje en Facebook, YouTube y compartirlo también. Gracias. Hát szóval ezt csinálja. Én pedig... Nincs titulós. Titulós nélkül. Dani a boss. Minden más csinálok. Szóval ezek lennénk mi. Mindezek ellenére úgy érezzük, készen állunk, remélem ti is. Legközelebb Spanyolországból jelentkezünk. Vamos, chicos!